Szép estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Augusztus 20-án Szent István ünnepén a hagyományokhoz hűen a Szent István téren tartotta ünnepi közgyűlését Székesfehérvár megyei jóváros önkormányzata. A közgyűlés Mirczynszky Alajos címzetes kanonoknak nyugalmazott plébános részére a székesfehérvári közösséget építő 4 évtizedes szolgálata elismeréseként Székesfehérvár díszpolgára kitüntető címet adományozott. Vendégem Mirczynszky Alajos, nyugalmazott kanonok, illetve címzetes kanonok nyugalmazott plébános. Tisztelettel köszöntöm, atyám. Én is hasonlóképpen. Nos, hát ezúton is gratulálunk minden hívő és nem hívő, minden székesfehérvári nevében. Azt hiszük, hogy bizonyosak vagyunk benne, hogy jó helyre került ez az elismerés. Nos, nézzük meg azt az utat, ami elvezette önt Isten szolgálatához. Hiszen egy olyan időszakban lett, pap, amely egyáltalán nem kezdett köznapi szóval a keresztény hitnek. Hiszen ugye 1950-ben érettségizett egy olyan időszakban Székesfehérváron, amikor 1949 után már az MSZMP irányított és elfoglalta, úgy tetszik, azokat a hitfőállásokat, ami a keresztény hitet, ha tetszik, hanem bizony-bizony üldözte. Hogy választott hivatást magának? A családjában mennyire volt a keresztény hit fókuszban? Hát különösen az édesanyám volt vallásos, de az édesapám is hívő ember volt, és hát nem tiltakozott az ellen, hogy én a papi hivatást válasszam. Mit lehetett megtanulni a teológián, hiszen ez egy hosszú, mire felszentelik pappá az emberfiát, nagyon hosszú út vezet addig. Hát különböző tantárgyak vannak, hát van elsősorban is egy jó 2 éves filozófiai képzés, tehát a tantárgya filozófia. Azután hát van egyháztörténelem, dogmatika, vagyis szoros értelemben vett hittan, tehát a hittételek, a dogmák. Azután van morális, meg van biblikum, vagyis hogy a szentírás tudomány. Hát azon kívül vannak ugye gyakorlati tantárgyak, mint például pedagógia, katehetika, ez a hitoktatásnak a módszerét ismerteti meg a jelöltet, meg hát a homiletika, az a szónoklással ismertetünk meg bennünket. Hát persze ének, gregorián ének. Mert ez itt talán kevésbé volt hangsúlyos Székesfehérváron, de amikor aztán az idők folyamán Szegedre kerültem, ott azért ez sokkal komolyabban esett a latba. Igen, hát az egyházzene fontos szerepet töltött be az életében, erről fogunk beszélni, de akkor kezdjük talán, ugye kápolnásnyékre került 1956-ban, viszont egy olyan időszakban szentelték pappá, Svoly Lajos püspök, aki legenda ma már. Emlékezzünk egy kicsit az ő püspöki szolgálatára. Aki találkozott vele, mindannyian azt mondták, hogy elkötelezett híve volt egyik oldalról a keresztény hitnek, másik oldalról pedig emberként is nagyon sokat segített a fiataloknak. Igen, hát ő nagy ifjúságbarát volt, a Svoly püspök úr. Ez egyébként is egy határozott ember volt, és abban a korban, hát az 50-es, 60-as években egy püspöknek nagyon kellett értenie ezt a művészetet, ezt a kiegyensúlyozás művészetét, hogy ragaszkodjék az elvekhez, azokért pedig hát valamiféle diplomáciai érzékel is kellett rendelkeznie. Hát neki ez megvolt. Emlékszem, egyszer beidéztek minket már állami részről, az állami egyházügyi hivatal oda hozzá.
És hát ugye a téma az volt, hogy legyünk mi lojálisabbak az állam iránt. Szóval akkor megkérdezte az előadó, a püspök urat, hogy van. Azt mondja, hogy hát a szíve, ugye mutatta a szívét. Hát miért kell ennyit vállalnia? Hát nem kellene ezt mind végig csinálni. Azt mondja, hogy a kötelesség. Szóval ez annyira sokat mondott, hogy azóta se felejtem el, hogy számára a kötelesség az előbbre való volt, mint az egészség. Igen. Kántor káplánként került kápolnásnyékre. Egy fiatal számára mit jelent, aki ugye Budapesten született, Székesfehérván járt iskolába, vidékre kerülni egy olyan helyre, kápolnásnyékre, ahol a hit nagyon is élő, hiszen egy kis faluról van szó, egy olyan kis településről, ahol rengeteg feladatot ró a fiatal, frissen végzett, frissen felszentelt papra, kántor káplánként. Milyen emlékeket őriz kápolnásnyékről? Hát ugye ez egy speciális kor volt, mert 56. október 1-én kerültem oda kápolnásnyékre. Akkor utána következett a forradalom hamarosan. Tehát ugye az iskolában akkor egy nagy élet kezdődött az én számomra, mert minden osztályban lehetett hittan tanítani, nem csak a beiratottakat, hanem mindenkit, aki akart. És hát ez kétségtelenül sok munkát is jelentett, készülést, viszont ugyanakkor pedig hát egy nagyon lelkesítő korszak volt ez. A hittan egyébként, ugye arról beszélt, hogy lelkesítő korszak, a hittan volt a talpontja a tanításnak, hogy a falvakban, illetve az általános iskolákban is olyan keresztény fiatalokat lehessenek nevelni, akik a későbbiekben bizakodva tekinthetnek a jövőbe. Hát, igen, szóval kétségtelen, hogy ez volt a cél, de ez a hitoktatás, az iskolai hittan, az egy természetes folyamat, egy évszázadokra visszamenő természetes folyamat volt, mert a hittan az ugye a háború előtt, és még a háború után is egy ideig az kötelező tantárgy volt, amiből osztályzatot lehetett kapni. Sőt, kellett. Hát benne volt az értesítőben, hogy hit és erkölcstan. Tehát ezek szerint a szocializmusban, hát ezt megmondták, illetve korlátozták, mert csak az lehetett járhatott hittanra, akit a szülei beírattak. Hát ez a forradalom alatt megszűnt, mert akkor megint mindenki járhatott hittanra, és beépített órák voltak, tehát az órarendbe beépített órák. Amikor ez megszűnt, akkor mennyivel lett nehezebb a feladata, például már Ráckevén, hiszen 58-tól 62-ig Ráckevén szolgált. Igen, az már egy másik időszak, és nyilvánvaló, hogy ott sokkal nehezebb ilyenkor, nem csak a helyváltás miatt, hanem úgy általában is. Hát ez egy érdekes hely volt tulajdonképpen, mert azért Ráckevén így van vallásos beállítottságú lakosság, és hát ennek következtében azért elég sokakat beirattak hittanra, sőt, még a gimnáziumban is volt fakultatív hittan, a Ráckevei gimnáziumban, ami hát azért egy unikum volt, azt hiszem országszerte. Oda nagyon szerettem járni, a gimnáziumban tényleg nagyon szerettem járni. Hát ugye ott is kántorkáplán voltam, és hát ott volt két énekkarom, egy felnőtt kórus, meg egy gyerekkórus. Hát azokkal is volt éppen. És hát mint kántor, el kellett mennem minden temetésre, és hát ott a kántori szerepet vállalni. És hát ugye Ráckevő az egy nagy hely, elég sok temetés volt, úgyhogy hát ennek folyamányaként hát volt bőven elfoglaltságom. Kápolnásnyék lett, ha úgy tetszik, hazatért egy kicsit.
hogy a kápolnásnyék volt az első plébánosi kinevezése. Igen, szám visszatértem oda. És akkor visszatért. Mit jelent visszatérni egyébként? Hogy egészen fiatalon a felszentelése után azért megismerte a települést, a hívőket is. Mennyit változott a település, amit észlelt és meg kellett tapasztalni? Sokat változott. Az akkori, a forradalom alatti lelkesedés az meglehetősen alászállt. Úgyhogy hát kevesen jártak templomba. Hát a hitoktatással ugye is nehézségek voltak, mert az iskolában két-három gyerek volt beiratva a hittel, és hát akkor látom, hogy ez így nem megy, mert egész biztos többen vannak. Tudni, hát ugye ez a beiratás, ez nem volt olyan egyszerű, mert a szervek igyekeztek lebeszélni a szülőket arról, hogy a gyereküket hitanra írassák. Hát mindenféle fegyvert bevetettek, például Ráczkevén, ahol gimnázium is volt, hogy nem fogják fölvenni gimnáziumba, hogyha hittanra iratja. Noha ott is volt hittan, tehát akkor miért ne vennék föl a gimnáziumba a gyereket? Hát szóval mindenféle igaztalan eszközt felhasználtak arra, hogy valamiképpen ugye háttérbe szorítsák. Aztán jött Székesfehérvár. Székesfehérvár 1977-ben, én azt gondolom, hogy ez egy másik időszak volt már. Tehát a 70-es évek közepén azt hiszem, hogy egy kicsit kinyílt a világ, akkor mondják, hogy az volt a gulyás kommunizmus időszaka már igazából. Mennyit lehetett, hiszen a következő időszakban már ugye a Nagyboldogasszony templomban plébánosként szolgálni, az azt hiszem, hogy egy központi hely. Milyen feladatot ró egy plébánosra, ha a koronázó városban, a királyi városban egy ilyen rangos plébánián szóval én abból sokat éreztem, hogy koronázó város. Ezért az, ami most történik a városban, az összehasonlítható több, mint amit régen lehetett tapasztalni, tehát a rendszerváltozás előtt. Ez egyáltalán nem volt hangsúlyozott elvárás, hogy mi egy koronázó, egy egykori koronázó városban éljünk. De a felelősség az nyilván az ennyi abban az értelemben az megnőtt. Bár én azt gondolom, hogy egy hívő ember számára minden település ugyanolyan. Hát ugye ott belecsöppentem egy helyzetbe. Az elődöm elkezdte a templom tető szerkezetének a felújítását, és hát én amikor ide érkeztem, akkor szinte azonnal elkezdett kezdeni. És akkor semmiféle pénzünk nem volt. Tényleg. Annak ellenére, hogy a tervező mérnöknek valami 80 ezer forintot kellett kifizetni, és hát akkor kezdtünk kapni a műemléki felügyelőségtől szakaszonként. De hát az a rengeteg munka volt, hát kellett járni faanyag után, meg hát a szállítással, megjött a faanyag a vasútállomásra, akkor a beszállításról gondoskodni kellett. Aztán hát ugye tetőt cserép, akkor ugye rábeszélt a műemléki felügyelőség, hogy a Csákvári templomnak a tetőt cserepét vegyük meg, és azt használjuk föl, hát meg is történt. Azt is be kellett szállítani Fehérvárra, húvaros kellett keresni. Akkor ugye kiderült, hogy mégse lehet használni. Szóval nagyon sok törődés volt ez. Atyám, a rendszerváltás mennyit változtatott meg az önök feladatán? Mennyivel lett hangsúlyosabb az egyház szerepe Székesfehérváron? Hát minden esetre azt hiszem, hogy országszerte, mi a közvetlenül a rendszerváltozás előtt kezdtük a templom belső restaurálását, tehát a freskók restaurálását, méghozzá a szentély freskók restaurálását, és akkor egyszer, már 89-ben lelátogatott ide az Állami Egyházügyi Hivatalból Platti Iván, meg kell, hogy említsem a nevét,
mert tényleg egy nagyon jó indulatú ember volt, és hát akkor tőle egy jó pár százezer forintot kaptunk, és hát az akkoriban azért ez jelentős összeg volt még egy ilyen munka elvégzéséhez. Úgyhogy hát azért az ilyen építkezésekkel és technikai munkákkal elég sok időm eltelt, felhasználódott a ciszterci templomban. Igen, a Ciszter templom nagyon-nagyon fontos számunkra. Ugyanannyira fontos volt a gimnázium, hogy visszanyerte régi nevét és szép lassan régi rangját. Ezt milyen feladatokat rótt önre, hiszen nagyon fontos egy lelki vezetőnek, hogy az iskolában is újra hangsúlyos szerepet kap a keresztény nevelés. Hát én eleinte csak hittanár voltam ott, az talán 80-ban következett be, amikor engem ott ilyen lelki vezetőnek kinevezett az apát úr. Hát én szerettem oda járni kétségtelen. Hát azért megvoltak ott a nehézségek az átmenetben. Akkor, amikor a rend átvette a gimnáziumot 1994-ben, akkor ezt elmulasztották megmondani a szülőknek a beiratáskor, hogy ez mostantól kezdve egy egyházi iskola, és itt kötelező a hittan. Bementem az egyik osztályba szeptemberben, és akkor ott kisereg lett elém valami 8 ifjú, hogy ők nem akarnak hittan tanulni, mert ők nem hívő emberek, és mondom, én nem tudok rajtatok segíteni, menjetek le az igazgatóhoz, és kérdezzétek meg. És hát akkor a Hári Ferenc volt az igazgató, akire nagyon szívesen emlékezem, mert kitűnő pedagógus volt, és amellett egy nagyon rendes ember. És hát akkor ő följött az osztályba, és mondta, hogy nem tudok nektek termet adni, de üljetek itt a hittanórán, nem kell részt venni a hittanórában, csak foglalkozatok, amivel akartok. És hát így az egész problémának a méregfogát ő kihúzta. De hát ha ezt megmondták volna a szülőknek a beiratáskor, akkor lehet, hogy a szülők más iskolába hitték volna hát a gyerekeket. Atyám, ilyen időszakokban hogyan tudott mindig, ahogy mondják, csendes, szelíd és mégis krisztusi határozottsággal bírni? Hát nem tudom, lehet, hogy alkatilag megvan rá a képességem, hogy ez így történt. Volt-e külső nyomás pályafutása során? Nyilván nem az előző időszakról kérdezem, hanem volt-e olyan nyomás, ami megnehezítette a dolgát, ami jószerivel lehetetlenné tette, amikor sarkára kellett állnia ahhoz, hogy az elkötelezettségének megfelelően oktathasson, taníthasson? Hát volt ez tulajdonképpen, még kápolnásséken volt a plébánosságom alatt, hogy bérvállás volt, és a bérvállás után, hát nem tudom, én 21-néhány gyerek bérmálkozott, hát persze minden gyerek úttörő volt, és akkor a következő úttörő foglalkozáson az úttörő vezető tanár kiállította őket a katedra elé, hogy nézzétek meg jól, hogy ilyenek akik úttörők és egyúttal hittanosok, és bérmálkoznak, és szégyelhetik magukat, meg a szüleik is szégyelik magukat. Na hát akkor elmentem a tanácselnökhöz, hát itt jött mondjuk a határozottság talán, hogy elmentem a tanácselnökhöz, és hát elmondtam neki, hogy ez élesen ellenkezik a vallásszabadsággal. Ugye hát itt folyton azt hirdetik, hogy nálunk vallásszabadság van, és akkor ezeket az ártatlan gyerekeket itt megszégyenítik, hát adjam be írásba. Be is adtam. És a következmény az lett, hogy az úttörő vezető tanárt leváltották. Szóval azért lehetett föllépni. Kellett is. Igen. Ugye a belvárosi plébánia után, tehát a Ciszter után azért Maroshegy és Szárazrét az egy különleges hely. Különleges hely mondom én, hiszen mindkettő, ahogy tetszik, olyan a falusias jellegű település, ahol nagyon fontos a hit. Ez vonatkozik Maroshegyre különösen, de Szárazrétre nem különben.
Egy-egy ilyen helyen mi a legfontosabb feladata, amikor kinevezik plébánossá? Hát én azt hiszem, hogy a kötelesség teljesítés. Szóval itt azért más nem maradt. Valóban nem maradt más. Nem is voltam már olyan fiatal, hát végtére is 65 éves voltam, amikor a száraz létre kerültem. De hát azért elkezdtem az iskolában hittan tanítani, és tanítottam is 20 éven keresztül hittant a szárazréti iskolában. Ugye ott is voltak érdekes módon, hogy már ebben a rendszerben tényleg méghozzá 2010 után hozták be azt a rendszert, hogy lehet választani az etika meg a hittan között. De kötelező választani, viszont szabadon lehet választani. És hát így ennek következtében lényegesen kevesebb hittanos volt, mint azelőtt, amikor a fakultatív hittan működött, és hát annyira kevésbé, hogy annyira látszotta, hogy a fakultatív hittan korszakában, tehát az 1910-es állapotokat megelőzően 30 gyerek járt hittanra a szárazréti iskolában. És ezután, hogy választani lehetett etika és hittan között, leolvadt 10-re. Ez egy érdekes jelenség, amit hát érdemes volna. Igen, hát felgyorsult a világ, ez tény. Gyaníthatóan hát az etikát most nem tudom, nem bántani akarom, akik ezt választották, hát de egy fiatal gyermeknek még gyaníthatóan ez még magas. No, beszéljünk viszont az egyházzenéről, hiszen az egyházzene mindig kedvelte önt, és ön is kedvelte az egyházzenét. Hogy ragadta meg az egyházzene? Hiszen mi annyit tudunk róla, hogy remek koncertek vannak Székesfehérváron ma már, egyházzenei koncertek, köszönhetően én azt gondolom az Albarégia Szimfonikus Zenekarnak és Somorjai Ferencnek, ugyanakkor egy plébános hivatásában azt hiszem, hogy ez kiemelten fontos. Hát ugye maga a zene megragadott, mert először is én már gyerekkoromban tanultam hegedülni. Azután a szegedi teológián ott pedig én vezettem az énekkart. Az énektanár az egyúttal kint a tanító képzőben volt tanár, és ő nem ért rá, hogy ott az énekkarral foglalkozzék, tehát ez az én dolgom volt. Aztán akkor hát utána már szinte rajtam maradt, hogy kántorkáplán lettem. És hát ugye ez azért, ez Fehérváron. Hát közben iskolába jártam Pesten, és méghozzá, és magánúton is tanárokhoz, mint például a Lisznyai Gábor, aki neves zeneszerző, hozzájártam zeneelméletet tanulni, és karvezetést, mi egyebet. Szóval mindent, ami kellett. Ezt az iskolát elvégeztem. És hát amikor ide kerültem, akkor 84 után hirtelen megugrott a hittanosok létszáma, méghozzá valami 280-ra. És hát ebből a rengeteg gyerekből lehetett válogatni, lehetett egy énekkart létrehozni, és hát ezt meg is tettem, szívesen megtettem. És hát azért itt most meg kell emlékeznem ugye az ifjabb Lovrek Károly tanár úrról, aki hát azt hiszem, hogy ismerős, aki kiemelt bennünket a templomból, és lehetővé tette, hogy a templomon kívül is szerepeljünk, és így meghívta az énekarunkat az éneklő ifjúságra, meg a nemzetközi gyermekkórus fesztiválra, és hát ez nagy lendületet adott az énekarnak. Mindenképpen, hiszen ez az alap. Igen, tehát hálás vagyok neki. Visszajelzés is. 2017-ben vonult nyugállományba, és Pro Civitate díjjal ismert el akkor Székesfehérvár. Én azt hiszem, hogy már akkor is nagyon örültünk. Most pedig azzal, hogy díszpolgár lett, én azt gondolom, hogy ez megerősítést ad. Ennek kapcsán hadd kérdezzem meg, hiszen
több mint 60 esztendőt töltött, 63-at pontosan felszentelése óta az egyház szolgálatában, Jézus szolgálatában. Mennyit változott a keresztény hit hazánkban? Jó úton járunk-e? Kétségtelen, hogy a lehetőségeink sokat változtak, és viszont 2010 óta azért, hogy ez a kormány ez nagyon sokat emlegeti a keresztény Magyarországot, meg keresztény Európát, keresztény értékeket. Ez azért ez adott egy bizonyos magabiztosságot, egy bizonyos öntudatot mindnyájunknak, hogy azért nem a világba, a levegőbe dolgozunk, hanem ennek van értelme. Ez egy igény, egy összeurópai igény, hogy itt keresztény hagyományokat őrizzünk, és hogy ez jó az emberiségnek, hogy vannak keresztény értékek. Hát ez minden esetre, ez, én gondolom, hogy ennek meg lesz majd a hatása. Bízom benne. Atyám, köszönöm szépen, hogy megtisztelt, és én mégis minden egyes székesfehérvári nevében köszönöm, hogy itt van nekünk. Köszönjük azt az elmúlt több mint 6 évtizedet, és jó egészségben búcsúzom, és még egyszer gratulálok. Köszönöm szépen, és köszönöm a meghívást. Kedves nézőink, önöknek is köszönöm megtisztelő figyelmüket. Vendégem Milcsinszky Alajos volt, aki az idei esztendőben Székesfehérvár díszpolgára lett. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!